Én azt gondolom, hogy alapvetően volna sikerült egy hónapot kifognunk. Az első félidőben sajnos nem tudtunk nagyon meglépni az ellenféltől, mert sajnos a saját bosszantó hibáinkat levarrásból folyamatos labdaeladások, technikai hibák tartították, és ebből jó kontrázott az ellenfél, ezért az első félidőben szorosra sikerült. A második félidőben sikerült ezeket a hibákat leépíteni, és gyakorlatilag könnyedén át tudtuk dönteni, hál' Istennek, a mérkőzést. A végén meg abszolút nem fordulnak beszélve az, hogy győzünk-e. Hát azt gondolom, hogy szélről talán egy vagy kettő volt meg, amit be lehetett volna lőni. Állásának az egyik első félidőben pont jól jött ki, és még a Gábor be tudta fejezni helyettem. Alapvetően azt gondolom, hogy elégedett vagyok, a védekezés jól ment, és állásának állataseket is sikerült értékesíteni. Hát én nem akarok sokat főzni, mert szerintem Gyula is, meg a Matyi is elmondta sok mindenről, hogy így felszabadult után játszottunk, és pozitívan, egész csapat már úgy, ahogy kéne. Kicsit visszafele a rendezésre volt gondunk, de szerintem összességben jó volt, és annak örülök, hogy én is sérülésem után tudok így fokozatosan visszajönni és hozzatenni a csapatot a győzelmihez. Hát nagyon nehéz volt visszajönni, mert a sérülésem pont olyan rosszkor jött, mikor mivel új játékos vagyok és be kellett illeszkednem, és pont akkor, mikor be kellett illeszkednem, akkor jött az a sérülés. De szerintem szépen fokozatosan fogok visszajönni, és akkor azt látom, hogy egyre több lehetőséget kapok, és csapat segítségével szerintem hamarosabb beilleszkedek. És a mai mérkőzésen nagyon örülök, hogy szabad után játszottam, megöltem is.